a 2025-26-os tanévre két osztály indítását tervezzük itt a Vátaszéki II. Géza gimnáziumban. Egy hagyományos 4 évfolyamos gimnáziumi osztály és egy 6 évfolyamos gimnáziumi osztály, amelyben már az emelt szintű nyelvoktatás is megvalósul. Célunk, hogy az érettségének mind a két szintjére felkészítsünk. A tovább tanulni szándékozó diákokat az emelt szintű érettségi vizsgára eljuttatni, illetve azokat, akiknek a célja az érettségi bizonyítvány megszerzése, őket pedig a középszintű érettségi vizsgára. Ennek biztosítéka az az igényes és következetes oktatási és tanítási rendszer, amely az intézményünkben megvalósul, illetve az a nevelés, amelyre nagyon nagy hangsúlyt fektetünk. A legfontosabb talán az a fordított nap, amikor a kampány keretében a királyt megválasztjuk, aki mindig a 11-esek közül kerül ki a királyi pár, illetve ezeket őket pedig ősszel ünnepélyes keretek között meg is koronázzuk. Ezek a programok nagyon erősen építik a közösséget, és hozzájárulnak ahhoz, hogy valóban itt egy nagyon jó hangulatban tudjanak a diákok tanulni, készülni a legfontosabbra, az érettségi vizsgára. Mindehhez a következő tanév előkészítése kapcsán két programot kínálunk diákoknak és szülőknek. Az egyik november 26-án, ez egy keddi nap, ekkor délután 5 órakor lesz egy tájékoztató szülőértekezlet, amelyre szülőket, diákokat egyaránt várunk. Lesz nyílt napunk is, olyan nyílt nap, amelyben óralátogatási lehetőség is lesz. Ez december 13-án pénteken lesz, 8 és 12 óra között, amikor elsősorban diákokat várunk, számukra igazolást is tudunk erről a napról adni, hiszen ez munkanap lesz. Ekkor viszont az igazgatói tájékoztató mellett órákat is látogathatnak, amilyen órán szeretnének részt venni. Nagyon nagy szeretettel várjuk ezekre az eseményekre a leendő diákjainkat és a szülőket. A 2024-25-ös tanévtől, tehát az idei évtől elkezdődően a hatosztályos gimnáziumba járó diákjaink emelt szintű nyelvoktatásban részesülnek. Ez azt jelenti, hogy vagy angolból, vagy németből, amelyik nyelvet már az általános iskolában tanulták, heti 5 órában kezdik tanulni az idegen nyelvet. Az emelt szintű oktatás az a további évfolyamokban is folytatódni fog, és mindig 2 darab órával több órájuk lesz az adott idegen nyelvből, mint azoknak a tanulóknak, akik eddig jártak hozzánk. De ez csak a hatosztályos képzésünkre vonatkozik. Ez azt jelenti, hogy 12. év végére akár egy felsőfokú nyelvvizsgát is megszerezhetnek diákjaink. Minden diákunk 2 nyelvet tanul, 9-től 12. év végéig, németet és angolt, és minden diákunknak lehetősége van arra, hogy szakköri keretek között latin tanuljon. Az iskolánk egyik legnagyobb erőssége az, hogy megpróbáljuk ösztönözni a diákokat arra, hogy 10. és 11. évfolyamban előrehozott érettségit tegyenek. Előrehozott érettségit legtöbben nyelvekből, németből és angolból tesznek, de az elmúlt 3 évben az a tapasztalat, hogy egyre többen természettudományos tárgyakat is választanak, főként földrajz és fizika az, amiből a tanulók idővel kicsit előre haladnak és felkészülnek az érettségire. Vannak 10. évfolyamból jelentkezők, vannak 11. évfolyamból nagyon szép számmal, és az a szándékunk azzal, hogy ösztönözzük a gyerekeket az előrehozott érettségire, hogy levegyük azt az óriási terhet a vállukról, ami 12. év végén vár rájuk, mert nagyon nem mindegy, hogy egyszerre 5 tárgyból kell nagyon jól teljesíteni, vagy nyelvekből és természettudományokból előrehozott érettségit tesznek, és utána már csak a 3 fő tantárgyuk marad.
Gézásnak a legjobb lenni a világon, mivel ez egy nagyon összetartó közösség, a tanárok segítenek, amiben tudnak. Hát én személy szerint azért választottam ezt az iskolát, mert apukám itt tanít, és nagyon jó visszajelzést kap a diákoktól, és emiatt bátorított is, hogy jöjjek ide, mert ugye nagyon kevesen vannak itt a diákok, ezért egy ilyen családias közösség alakult ki, úgymond mindenki ismer mindenkit, szabadidőben összeülünk, pingpongozgatunk, csocsózgatunk.